Sziasztok! Ezt a számot küldeni sok szeretettel a Borsos Misinek Tiszakécskére, és küldeni sok szeretettel a Renni a testvére, és az Attila a sógora küldi 29. éve születésnapjára. Legyenek szerencsések mindig csak a jóba, és köszönöm a Misi! Hoy Mercedes Estrada, ay más nagyon szeretlek tégedet, Attila, rogor úgy szeretlek, hogy imádlak, a világén nem van. Nálas törelni a testvéred, hogy? Testvérem szeretlek, el nem most hogy szeretlek, hogy imádlak, a világén nem van. Nálas, mi a sógorod, hogy? Jaj, innen téged szétráltál, hajnál konkurensom, hajnálja a konkurensom, ezen a világ. Azt a beszélt, hogy elsolak, én karommal zárjalak. Elősöreg, hogy megyes megcsinál, hogy jaj, születésnap, de szép ünnep. De szép, és én a jó Isten nagyon téged. Megvan a sógor és a testvérem. Nagyon Isten, jön boldog. A Isten áldja meg téged erőben, egészségben, drága testvérem, mindig csak a jóban.